Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kiskonyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy finom házi pizza elkészítését mutatjuk be, de úgy, hogy nem csak a tésztát fogjuk mi összeállítani saját kezűleg, hanem a pizzával az alapszószt is mi fogjuk megcsinálni. Ugye a pizzatészta kész van, a pizzát 1000 meg 1 millió féleképpen lehet feldíszíteni, úgymond, ki mivel akarja, mivel szeretné, sonka, szalámi, gomba, kukorica, minden bármivel. Tehát ez már csak szemszájnak ingere, de első lépésben akkor megmutatjuk a hozzávalókat. Először az, hogy a tésztához mi kell, utána összedolgozzuk a tésztát, majd azt is mondom és mutatjuk, hogy hogy csináljuk, és még a tészta kell, addig megcsináljuk a pizzaszószt is hozzá, meg felkarikázunk, felvágjuk a feltéteket. Na de akkor most mutatjuk is a hozzávalókat. A hozzávalók megismerése után összeállítjuk a tésztánkat. Legelső lépésben azt fogjuk csinálni, hogy az élesztő, ami jelen esetben 30 g élesztő, és itt most egy pontosan fél kiló lisztet használunk, a 30 g élesztőt felfuttatjuk langyos vízbe. A víz mennyisége is 300 ml. Ugye a videóinkban nem szoktuk beleírni, hogy miből mennyit használunk, mennyi sót, mennyi cukrot, meg semmennyiből nem szoktunk szinte mennyiséget, mert úgy vagyunk vele, hogy mindenki úgy fűszerezze az ételeit, ahogy szereti. Van, aki sósabban, van, aki például édesebben az olyan ételt, tehát ezért nem szoktuk írni, hogy miből mennyi fűszert teszünk bele, viszont ennél a receptnél azért érdemes betartani. Majd fogjátok látni a későbbi videónkban, amikor például kenyeret sütünk, vagy lángot csinálunk, hogy nagyon hasonló az elkészítési módja, a tésztának az összeállítása. A lángosnál abban tér el, hogy abban egy nagyon picit több folyadékot használunk, és majd ha meg kell a tészta, ugye a pizzánál inkább liszttel dolgozunk, lisztes deszkára tesszük, úgy gyúrjuk össze. A lángosnál viszont olajat fogunk használni, tehát olajos kézzel gombózozunk, olajos kézzel gyúrjuk ki. Na de ez majd a jövő zenéje lesz. Most akkor csináljuk a pizza tésztánkat. Tehát az élesztőt felfuttatjuk, addig a lisztbe beletesszük az egy evőkanál sót, meg majd belöntjük hozzá az olajat, ha kész van az élesztő felfuttatása is. Az élesztőt úgy futtatjuk fel, hogy egy kis tálkába beleteszünk egy teáskanálnyi cukrot, támogassuk az élesztőt, és a víznek körülbelül a felével, a langyos víznek a felével felöntjük, elkavarjuk, és megvárjuk, még felfut az élesztő. Ha ez megvan, akkor csak hozzáadjuk a liszthez, és a maradék vizet is hozzáöntjük, és akkor elkezdjük gyúrni. Lehet gyúrni géppel is akár, vagyis igen, lehet gyúrni géppel is, vagy akár kézzel is. Hát én most kézzel fogom csinálni, de akkor mutatjuk is a folyamatot.
beragasztottuk a tésztát, lefettük, és egy 45 percig keresztjük langyos helyen. Ugye nyáron evidens, hogy jó idő van, télen viszont oda lehet tenni esetleg a fűtőtest közelébe, vagy ami langyos helyre. Na még a 45 perc alatt még kell, addig összeállítjuk a pizzaszószt. Azt még elfelejtettem mondanom úgy, hogy nem mindenki futtatja fel az élesztőt, van, aki csak simán belemorzsolja a lisztbe, és úgy önti hozzá a folyadékot. Mindenkinek szíve joga, úgy csinálja, hogy szeretné. Mi így csináljuk, és akkor visszatér a pizzaszószra. A sűrített paradicsomot egy kicsit felhevítjük majd egy kis olajon, és egy fejvörös hagymát alávágunk, apróra vágunk, és majd arra öntjük a sűrített paradicsomot, és befűszerezzük, mutatjuk is, hogy milyen fűszereket használunk, és ha kell, ha kívánja, akkor egy kis vízzel felhigítjük, de nem sokkal. De akkor mutatjuk is a hozzávalókat, és akkor mutatjuk, hogy csináljuk. Elkészítettük a házi szószunkat is a pizzához. Lassan eltelt a 40 perc körülbelül. Hozzuk a tésztát, és akkor egy nagyobb vágódeszkán vagy nyújtódeszkán, ebből a fél kiló liszt mennyiségből, ebből 2 pizzát fogunk csinálni, 2 32 centiset. Akinek nincs pizzaformája, nyugodtan sütőpapírral kivélelt tepsire ráteheti. Mi most pizza formába fogjuk megcsinálni, kicsit beolajozzuk, de előtte a tésztát kettévágjuk, átgyúrjuk és még egy picit kelni hagyjuk lefedve. Amíg kell, addig összeszedjük a feltétet, hogy mit teszünk rá a pizzára. De mutatunk is mindent, ahogy szoktunk. De a nagy munkába kicsit kiszáradtunk, megszomjaztunk, kedves egészségetekre, köszönjük, hogy ma is minket néztek, és akkor csináljuk tovább a pizzát.
összeállítottuk az első pizzánkat, ugye tettünk kétféle felvágottat, vagyis először a szószt, amit gyártottunk, kétféle felvágottat, van rajta paprika, paradicsom, kukorica, gomba és reszelt sajt. De még ezerféle feltételt lehet rátenni. Kockázott békönt, vagy csíkozott szalonnát, lehet rátenni kolbászt, lehet tejfölös alappal, lehet erős alappal, ki hogy szeretné. És a pizzát nem 140, nem 160, nem 180 fokon sütjük, hanem a lehető legmagasabb hőmérsékleten. Ugye nekünk most ebben a villanytűzhelyben 275 fok a maximum. Nem tudom, voltatok-e már olyan pizzériázóba, ahol be lehetett látni, hogy csinálják a pizzát, meg lehetett látni a kemencéket, hát hogy bizony olyan 350-400 fokon sütik a pizzákat. Szóval emelte a lehető legnagyobb fokozaton, és akkor ki milyen kinézetet kíván a pizzájának, mennyire legyen megbarulva a sajt, vagy épp hogy csak ráolvadjon. Ezt már mindenki maga dönti el, hogy mikor veszi ki. Na akkor irány a sütő, és akkor kész is vagyunk a pizzával. Elkészültünk a pizzával, mindenkinek jó étvágyat kívánok hozzá. Ugye láthatjátok, szinte majdnem teljesen mint egy pizzériázóban, ott is meg lehet csinálni, és biztosítottak benneteket, hogy nagyon finom lett, és a tésztája is vékony, nem dagad fel nagyon, igaz nem az a nagyon papír vékony tészta, de mi így szeretjük, ahogy én készítem. Remélem tetszett a videó, és ha igen, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, és kövessetek bennünket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek a finomságot, addig is minden jót és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!